Fogadjátok szeretettel a legújabb versemet. Tóth Irén, halld meg hát. Vidd el, folyó, az összes bánatom, vidd el, folyó, az összes sóhajom. Hozd el nékem az útra valóm, mi eddig csak eltéve volt valahol. Vidd messzire a szívem terheit, a homályba vesző rég perceit. Hozd vissza az elveszett hitem, amit régen elhagytam, szeliden. Hozd el a fényt, ami rég rám ragyogott, az emlékeimből szőtt csillagot. Hadd legyen könnyebb a lépteim súlya, hadd szálljak végre, mint tolpihe újra. Vidd el a múltam, mi bánt és sebez. Hadd legyek újra, ki bátran nevet. Folyó, tisztítsd meg, moss el mindent, és add meg, mi igazán éltet engem. Kérdedd, mi éltet igazán? Halld meg hát lelkem sóhaját. Kérdedd, mi hoz nekem békét? Egy tiszta pillanat, mely véget nem ér még. Szél, fújd el, mi bennem fáj és eltemet, ami csak árnyék, s nem hagyja éltemet. Hadd legyek könnyű, mint ágak közt rebbenő levél, hadd érezzem újra, hogy élek, és lelkem remél. Hadd legyek tükörben a szempár, mely saját igazságát látva nem fél már. Hadd legyek csendben, ne szóljanak szavak, csak a lélek hangjai suttogjanak. Víz és szél, vigyetek messzire, hadd találjam meg, mi bennem születe. Ne ítéljen meg sem múlt, sem jövő, ez a pillanat egy tiszta, önzés nélküli örök idő.